Mesélj nekem! Jó, a fiam, pihenjünk egy keveset. Ez a mese akkor történt, amikor a gonosz páncélfejű bogarak uralkodtak az erdőben. Nem bírták elviselni a színeket maguk körül, és azt akarták, hogy minden olyan szürke legyen, mint ők maguk. Miénk az egész erdő? Senki sem merészkedik elő a vackából. Ha pedig mégis! Másnap reggel öt jó boráz játszott, korlandozott önfelelten körülötte. Szivárványos bogárka, csillagszemű bogárka, villangó lány, elnyúcska és katica. Virág gyógyító erejével hatott a betegségekre, és a szürke bogarakat pedig visszakerkedte a föld alá. Ám egy napon hatalmas vihar támadt, és letörte a varázsvirágot. A széthullott szirmokat fejük fölé tartva, különböző bogárkák vitték magukkal az eső elől menekülve. Egyiket a hangyák, másikat a rózsabogarak, a harmadik szirom pedig szivárványos bogárkához került. Meglátták a föld alól kiszabaduló grafitbogarak, és majdnem elkapták. A karján meg is csípték. Elmenekült, de a csípéstől megbetegedett. Különös. Én itt már nem tehetek semmit. Abba, mentsük meg szivárványt. Jól van. A négy jó barát útnak indul, hogy összerakják a varázsvirágot, és visszaállítsák az erdő egyensúlyát. Először a hangyákkal találkoztak, aztán a rózsabogarakkal, és végül a grafitbogarakkal. És úgy szorít, hogy az ember nem menekül. Nehéz úgy szeretni, ahogyan kell, amit a másik örömmel elvisel. Nehéz szeretni, okosan józanul, szeretni sajnos senki nem tanul. Távol tart egy félénk mozdulat, s a vallomáshoz nincsenek szavak.
Valahogy mindig rosszkor érkezünk, és néha magunk elől is megszökünk. Nehéz úgy szeretni, ahogy az jó, ahogy az örömmel elfogadható. Nehéz szeretni, okosan, józanul szeretni, sajnos senki nem tanul. Búcsúzunk tőletek, de látunk még talán.
boldog volt.